Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Shivaram Maharaj asked me to speak on the mood and mission of Srila Prabhupada. Shivaram Swami Maharaj kért meg, hogy beszéljek Srila Prabhupádnak a hangulatáról és a missziójáról. It's a huge topic. Ez egy nagyon nagy téma. And time is limited. És az idő az korlátozott. And it's hard to know where to begin. Nem tudom, hogy hol kezdjem. He asked me to speak on this because I told him I was writing a book on this subject. És azért kérte, hogy erről beszéljek, mert erről írok most egy könyvet erről a témáról. Did you just start now? Srila Prabhupada is the empowered emissary of Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. Srila Prabhupada, Sri Krishnának, Sri Chaitanya Mahaprabhunak a felhatalmazott nagykövete. For fulfilling Chaitanya Mahaprabhu's prophecy. Aki betölti Sri Chaitanya Mahaprabhunak a jóslatát. Prithivite ache joto nagaradigram sabatra pracha hoibe moranam. That Chaitanya Mahaprabhu said, my name will be preached in every town and village on earth. Sri Chaitanya Mahaprabhu azt jósolta, hogy a szent nevek éneklése minden faluban és városban meg fog valósulni. So that is one aspect of Chaitanya Mahaprabhu's mission, to widely spread the preaching of Krishna consciousness. És Sri Chaitanya Mahaprabhu missziójának ez az egyik aspektusa, hogy széles körben elterjeszteni a missziót. And Gauravani Pracharane. He's preaching the message of Chaitanya Mahaprabhu. És ő prédikálja Sri Chaitanya Mahaprabhu üzenetét. The teachings of Chaitanya Mahaprabhu are non-different from those of Lord Krishna. És Sri Chaitanya Mahaprabhu tanításai nem különböznek Sri Krishna tanításaitól. Very explicitly, Chaitanya Mahaprabhu describes Jiva Sarup Hoi Krishna Nitya Das. Every living being is by constitution a servant of Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu nagyon konkrétan leírta, hogy minden élőlény Sri Krishnának az örök szolgája. So that is the beginning of Chaitanya. Well, the beginning is Eta Brahmanda Bhare Ananta Jiva Gon Chaurashi Lakha Jonite Kariye Brahman. The beginning of Chaitanya Mahaprabhu's teachings to Rupa Goswami that there are innumerable living beings in the universe. Sri Chaitanya Mahaprabhu tanításának kezdetesi Rupa Goswamihoz arról szól, hogy az univerzumban megszámlálhatatlanul sok élőlény van. And they are transmigrating in 8,400,000 species. És ezek az élőlények vándorolnak 8.400.000 létformán keresztül. So this is the beginning of Chaitanya Mahaprabhu's teachings. Ez a kezdetesi Chaitanya Mahaprabhu tanításainak. And it culminates in Anarpita chiring chirat karunya avatirno kalo samapayatu manutojvala rasang svabhakti shriyam Haripurata sundara duti kadamba sandipita sada hridaya kandari spurutu va shatinandana. Well, this is Rupa Goswami's benediction based on Chaitanya Mahaprabhu's mission. És ebbe csúcsosodik ki, ami igazából ez a Anarpita Charim Chirát kezdetű vers, ami igazából elmondja, hogy mi a lényeges Sri Chaitanya Mahaprabhu. That which was not offered in a very long time, not previously offered. És korábban, és nagyon sok hosszú ideje ez nem volt ajánlva. Was very mercifully offered in this Kali Yuga. És ő nagyon kegyesen ajánlotta ezt a Kali Yugában. The topmost resplendent rasa, ez a legragyogóbb, legcsodálatosabb rasa of devotional service to himself. A odadó szolgálat saját maga felé. Radhar Mahima Prema Rasa Shima
Jagate Janatoke. Who else but Chaitanya Mahaprabhu could have revealed the glories of Radha to the world? Ki más, mint Sri Chaitanya Mahaprabhu tudja megnyilvánítani Rádának a dicsőségét a világnak. The ultimate limit of prema rasa. A Prema Rasának a legvégső határa. So Srila Prabhupada, fulfilling the mission of Chaitanya Mahaprabhu, wanted to preach Krishna consciousness very widely. Srila Prabhupada be akarta teljesíteni Sri Chaitanya Mahaprabhu akaratát, hogy ezt a missziót nagyon széles körben megismertetni a világgal. He wanted to bring Krishna consciousness to every living being in the universe. Ő el akarta hozni a Krishna tudatot az univerzum minden élőlénye számára. And Krishna consciousness, pure devotional service, Krishna tudat az tisztoldodó szolgálatot jelent, which begins with anyabhilashita shunyam jnana karmadyanavritam anukulyena krishnanu shilanam bhaktirutama. Pure devotional service begins with cultivating service to Krishna with no personal motive. Tehát ez a anyábilásítás, unnyam kezdetű versz azt jelenti, hogy Krishnának végzünk tisztoldodó szolgálatot minden személyes motiváció nélkül. Neither for worldly so-called happiness or for so-called liberation from worldly existence. Semmilyen gyümölcsöző cselekedetekből származó anyagi vágy miatt, vagy nem vágyunk a felszabadulásra. One should do everything that is cultivate Krishna consciousness in a manner that is favorable, that is pleasing to Krishna. És ezt a fajta odadó szolgálatot olyan hangulatba végezzük, ami kedvező Sri Krishna számára. Chaitanya Mahaprabhu summed it up. Sri Chaitanya Mahaprabhu összefoglalta ezt. Krishnarte akila cheshta. All endeavors should simply be for Krishna. Minden törekvésnek Krishna örömét kell szolgálnia. Srila Prabhupada propagated Krishna consciousness in the same way that Chaitanya Mahaprabhu did. Srila Prabhupada ugyanabba a hangulatba hirdette a Krishna tudatot, mint amiben Sri Chaitanya Mahaprabhu. And according to Chaitanya Mahaprabhu's directions. És Sri Chaitanya Mahaprabhu útmutatásának megfelelően. With necessary adjustments to the time, the place and the circumstances. És a szükséges módosításokat végrehajtotta, hogy a helyi idő körülménynek megfeleljen. No one prior to Srila Prabhupada had been able to establish Krishna consciousness in the Western world. Srila Prabhupada előtt senki sem tudta megállapítani a Krishna tudatot a nyugati világba. It was practically unimagined that Krishna consciousness could be established in the world beyond the Hindu sphere. Tehát, hogy azelőtt elképzelhetetlen volt, hogy a Krishna tudatot át lehet adni a hindu szférának a határain kívül. Srila Prabhupada did it by the method given by Chaitanya Mahaprabhu. Srila Prabhupada megcsinálta azzal a metódussal, amit Sri Chaitanya Mahaprabhu adott korábban. Chanting the holy names of Krishna and inducing others to do so. Azáltal, hogy énekeljük Krishna szent nevét. And preaching the message of Srimad Bhagavatam. És prédikáljuk a Srimad Bhagavatamnak az üzenetét. These were the two main prongs of his preaching Krishna consciousness. És a két fő ága az ő prédikálásának a szent névéneklés és a Srimad Bhagavatam üzenetének hirdetése volt. In his poem on arrival in America, Markirne Bhagavad Dharma, amikor megérkezett Amerikába, abba a költeménybe, amit Markirne Bhagavad Dharmának nevezett el, which means Krishna consciousness in America. Mi azt jelenti, hogy Krishna tudat Amerikában. Srila Prabhupada wondered how it might be possible to bring Krishna consciousness to these people.
Srila Prabhupada elmerengett azon, hogy hogyan lehet a Krishna tudatot odaadni ezeknek az embereknek. And he himself answered the question in his own poem. És ő megválaszolja ezt a kérdést a saját költeményében, That if these people regularly and faithfully hear the message of Bhagavatam, they will be purified. és az a válasz, hogyha ezek az emberek rendszeresen hallgatják a Simad Bhagavatamot, akkor meg tudnak tisztulni. Interestingly, Srila Prabhupada in this poem emphasized on the preaching of Bhagavatam. És Srila Prabhupada hangsúlyozza a prédikálásában a Bhagavatamnak a hallását. He didn't mention about chanting the holy names. És nem is említi a Szentnévnek az éneklését. Of course, the Bhagavatam stresses again and again the importance of chanting the holy names. Természetesen a Simad Bhagavatam újra és újra hangsúlyozza a Szentnévnek az éneklését. Srila Prabhupada initially envisaged preaching Krishna consciousness among the intellectual class. Srila Prabhupada vizionálta a Krishna tudat terjesztését az értelmiségi osztály körében, and the leaders of society. És a társadalom vezetői körében. Unexpectedly, by Krishna's arrangement, he ended up with the hippie class. És Krishna elrendezéséből és az ő várakozásai ellenére a hippik között kötött ki. And we see Srila Prabhupada's mood in dealing with them was so magnanimous. És hogy látjuk, hogy Srila Prabhupada milyen nagylelkű hangulatban bánt velük, az nagyon csodálatos volt. In general, he did not find in his early days in America anything beyond polite interest in the intellectual class. Tehát, hogy Srila Prabhupada udvarias, polite curiosity, you could say. Udvarias kíváncsiságon túl nem találkozott semmilyen komoly érdeklődéssel az értelmiségi osztály részéről. But he found among certain of the hippies a genuine search for spirituality. De a hippik között találkozott ezzel az őszinte igazságkereséssel. Amid the madness of their hippie life. A sok őrültség közepette, ami a hippi életet jellemezte. Their confusion, their hedonism. A zavarodottságot, a hedonizmust. Srila Prabhupada found a spark of desire to find the truth. Srila Prabhupada talált egy szikrányi érdeklődést afelé, hogy valaki megtalálja az igazságot. And Srila Prabhupada preached the absolute truth, uncompromisingly. És Srila Prabhupada az abszolút igazságot prédikálta minden kompromisszum nélkül. But at the same time, with so much compassion, de ezzel egy időben nagyon együttérző és könyörületes volt. He was willing to minister to people who were untouchable and adrisha asprisha. They shouldn't even be seen by strict followers of the Vedic culture. De hajlandó volt megközelíteni olyan embereket, akiket nemhogy megérinteni, még látni sem volt jó a védikus kultúra szempontjából. Srila Prabhupada likened his ministration to fanning sparks. Srila Prabhupada úgy irányította az ő prédikálását, hogy legyezte azt a szikrát, ami ott volt a szívükben. If there is a tiny spark of interest in Krishna consciousness, Srila Prabhupada would say, and if we fan it, it can gradually become a blazing fire. És Srila Prabhupada, hogyha talált egy kis szikrányi érdeklődést a Krishna tudat felé, akkor ő legyezte ezt addig, amíg lángra lobbant. So amid the degradation and the confusion of the hippies, Srila Prabhupada found, at least among some of them, a genuine spark of desire
to know God. És a sok zavarodottság és ostobaság közepette Srila Prabhupada talált egy őszinte szikrányi érdeklődést Isten felé. So Srila Prabhupada spoke the message of Gita and Bhagavatam. Srila Prabhupada elmondta a Bhagavad Gítának és a Srimad Bhagavatamnak az üzenetét, And he engaged newcomers in chanting the Mahamantra. és a újdonsült követőit lefoglalta a Mahamantra éneklésével. In a very simple tune. Egy nagyon egyszerű tónusban, egyszerű hang. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Spoon feeding. He was just like babies. He was giving these newcomers Krishna consciousness little by little. És így kiskanállal letette a követőit, mint ahogy a kisbabákat szokták, ilyen pici-pici falatokkal. And although he is Bhakti Vedanta, he is teaching Bhakti on the basis of Vedanta. És ő igazából Bhakti Vedantának hívták, ugye a Bhaktit a Vedanta szintjén tudta tanítani. So Vedanta studies are extremely complex. A Vedantának a tanulmányozása nagyon komplikált. The philosophical understandings are extremely complex. A filozófiai megértés ennek az nagyon komplex. But Srila Prabhupada made everything simple for the newcomers. De Srila Prabhupada mindent nagyon egyszerűvé tett az újdonsült követői számára. Long hair, dirty, Hosszú hajuk no volt, idea of how a sadhu or a guru should be treated. piszkosak voltak, fogalmuk sem volt arról, hogy hogyan viselkedjenek egy szádúval. But Srila Prabhupada had faith that Krishna wanted him to do something extraordinary. De Srila Prabhupádnak teljes hite volt abban, hogy Krishna azt akarta tőle, hogy valami rendkívülit hajtson végre. And he took it as his duty, having been ordered by his spiritual master. És ezt elfogadta, mint az ő kötelessége, amit a lelki tanító mesterétől kapott. And he continued, És folytatta. even though in the beginning there was little sign of anyone being even ready to come near to the platform of Krishna consciousness as practiced in India. És Sorry for the long sentence. és akkor is csinált, amikor még igazából senki még a közelébe se volt annak, hogy úgy gyakorolja a Krishna tudatot, ahogy Indiában tették azt. One example is that in the storefront at 26th Avenue in New York City, he had a ragtag group of some followers, not really followers, but people who are interested. Tehát, hogy például a második Sugárút 26 szám alatt voltak úgynevezett követői, akit igazából még nem is lehet pont követőknek nevezni. Some of them had been to India and had brought back some prints from the Brijbasi company in Mathura. És akkor voltak olyanok közülük, akik voltak kint Indiában, és a Brijbasiktól hoztak ilyen nyomtatott Of various pictures of Krishna and Rama and Chaitanya Mahaprabhu and different demigods. különböző képeket Krishnáról, Rádáról, Chaitanya Mahaprabhuról, Rámachandráról, félistenekről. So one day, without informing Srila Prabhupada, they decorated their
26 Second Avenue storefront. És annélkül, hogy Srila Prabhupádot megkérdezték volna róla, akkor kiaggatták ezeket a képeket a második sugárút 26-nak a bejáratára. By sticking up these pictures. És akkor kiragazgatták ezeket a képeket. They weren't sure which ones were proper and which ones were improper. És akkor ő megmutatta, hogy melyik volt helyes, melyik volt helytelen közülük. So Srila Prabhupada, who at that time was called by them Swamiji, was very pleased to see this. És amikor őt akkor tájt Swamijinak hívták, és nagyon elégedett volt velük. And he inspected each picture to see if they were suitable or not. És akkor ő lejött és megnézte a képeket, hogy helyesek-e vagy nem. When they came to the picture of Hanuman, the devotees or becoming devotees were not sure what this picture depicted. És amikor eljutottak Hanumánnak a képéhez, akkor a akkori úgynevezett követői nem voltak benne biztosak, hogy mit látnak a képen. Someone thought it was a cat. Valaki azt gondolt, hogy ez egy macska. Yeah, you're laughing. És akkor... Because millions of people in India recognize the form of Hanuman. De sok-sok millió ember a Indiában felismeri, hogy ez Hanumánnak a képe. And it's practically from childhood everyone knows that Hanuman is the monkey assistant of Lord Rama, or the most prominent monkey assistant of Lord Rama. És Indiában mindenki a gyerekkorától fogva tudja, hogy Hanumán ő az úr Lámacsandrának a legkiemelkedőbb majom követője. But it just demonstrates how ignorant these newcomers were. They had no idea of who Hanuman was. És csak hogy ugye bemutassuk, hogy milyen tudatlanságban voltak, hogy fogalmuk sem volt arról, hogy kicsoda Hanuman. So starting off with tabula rasa, blank slate, they knew nothing. Srila Prabhupada started instructing them. Tehát, hogy tabula rasaként teljesen üres papírként indultak, és Srila Prabhupada elkezdte utasítani őket. So that just gives some idea of how ignorant the people were. Csak azért mondtam, hogy legyen egy elképzelésetek arról, hogy mennyire tudatlanok voltak. They had nothing to build on. They had no background of knowledge whatsoever. És egyáltalán nem volt semmilyen hátterük a tudásra, amire Srila Prabhupada építkezhetett volna. The name Krishna was not known in the Western world. Krishnának a nevét nem ismerték a nyugati világban. Maybe just a few scholars. Lehet, hogy néhány tudós ismerte. How many people in 1966 in Hungary had heard the name of Krishna? 1966-ban Magyarországon hányan hallottak Krishnáról? Maybe one or two scholars in the university, but more likely zero. Lehet, hogy egy-két tudós az egyetemen, de nagyjából szinte senki. And how many know now? What is the population of Hungary? 10 million? So there must be 10 million in Hungary now, unless there's little babies. Everyone knows. De manapság ugye 10 millióan laknak Magyarországon, most már szinte mindenki tudja. So that is Srila Prabhupada's mercy. Ez Srila Prabhupádnak a kegye. Which came through your Gurudev, ami Shivaram Maharaj. A ti lelki tanítómestereken Srila Shivaram Maharajon keresztül. If Srila Prabhupada hadn't come to the West, then where would we be? Hogyha Srila Prabhupada nem jött volna el a nyugatra, mi hol lennénk? We wouldn't know anything about Krishna. Semmit se tudnánk Krishnáról. So as your Gurudev, he came here. If he hadn't come, where would you be? És az ti lelki tanítómestereketek eljött ide, hogyha ő nem jött volna, akkor mennyit tudnátok Krishnáról? Srila Prabhupada left Vrindavan and brought Vrindavan to the West. Srila Prabhupada elhagyta Vrindavant, és elhozta Vrindavant a nyugatra. He never really left Vrindavan because he brought Vrindavan with him.
ő igazából soha nem hagyta el Vrindavant, mert elhozta magával So in Vrindavant. the same way, Vrindavan is manifested here. Ugyanilyen módon Vrindavan megnyilvánult itt is. Of course, anyone can put the name Vrindavan, Vrajadam, New Vrajadam. Igazából bárki odaadhatná, vagy kitehetné ezt a nevet, hogy új Vrajadam, But simply by putting the name, it doesn't create the atmosphere. de hogy valaki csak kirakja a nevet, az önmagában nem festi fel az atmoszférát. The atmosphere of service to Krishna, which is manifested here, makes it non-different from Vrindavan. Az az odadó szolgálat, amit végeztek, az nyilvánítja meg Vrindavannak a hangulatát. So we can say Srila Prabhupada's mission is successful. Akkor így mondhatjuk, hogy Srila Prabhupada missziója sikeres volt. It can be much, much more successful. Lehetne sokkal-sokkal sikeresebb is, But it's a success in as much as what he came to transmit has been transmitted. de annyira sikeres, amennyire ez a misszió meg tud nyilvánulni rajtunk keresztül. That what he came to give has been transmitted to the heart of his disciples. Amit ő jött, hogy adjon, ez amit ad, ez megnyilvánul az ő tanítványaink keresztül. And particularly here, your Gurudev, what he received from Srila Prabhupada, he has given you. És amit ő megkapott Srila Prabhupádtól, ő azt odaadja nektek. And he has, with your help, manifested this project, És ő a ti segítségetekkel akkor megnyilvánította ezt a whereby projektet. all of you can engage in Krishna consciousness throughout your whole life. És ezáltal ti mindannyian le tudtok lenni foglalva a Krishna tudatban az egész életeteken keresztül. And so many people can come and hear about Krishna, partake in Krishna consciousness at some level. És olyan sok ember tud jönni, és részt tud venni a Krishna tudatban valamilyen szinten. So Srila Prabhupada's mission is successful. Ezért Srila Prabhupada missziója sikeres. In as much as up to the present day people are hearing about Krishna, Annyira, amennyire a jelenleg az emberek hallanak Krishnáról, coming here they have a whole Krishna conscious experience. amikor valaki idejön, van egy teljes Krishna tudatos tapasztalata. And all of you are able, again, you are able to fully dedicate your life in Krishna's service. És ti mindannyian teljesen Krishna szolgálatának szentelhetitek az életeteket. It can be expanded much more, no doubt. Ezt sokkal jobban ki lehet terjeszteni, And kétségtelenül, the endeavor to do that must continue. és ennek az erőfeszítésnek folytatódnia kell. In some parts of the world, Srila Prabhupada's movement has had a checkered history. Do you know what that means, checkered history? Checkered. It means black, white, black, white, black, white, checkers. So, Tehát, hogy like a that. Srila Prabhupada mozgalmában a világ bizonyos részén van ilyen fehér-fekete hangulat, ilyen változó. Many good things have gone on and many bad things also. Vannak jó dolgok, amik vannak nem olyan jó dolgok, amik vannak. So now as Srila Prabhupada's direct disciples are elderly, becoming incapacitated, Ahogy Srila Prabhupádnak a tanítványai egyre idősebbek lesznek, és egyre kevésbé tudnak aktívak lenni, and are gradually leaving this world. és fokozatosan eltávolodnak ebből a világból, So it's all up to you úgyhogy rajtatok a sor, rajtatok fog függeni, carry on the mission of Srila Prabhupada in the world. hogy folytassátok Srila Prabhupada misszióját a világban. It'll be a great test for you. Ez egy nagy vizsga a ti számotokra. Srila Prabhupada's mission will be successful.
Srila Prabhupada missziója sikeres lesz, because it is Chaitanya Mahaprabhu's mission. mert ez Sri Chaitanya Mahaprabhu missziója. Chaitanya Mahaprabhu desired this. Sri Chaitanya Mahaprabhu vágyott erre. We cannot expect everything will go smoothly. Nem várhatjuk el, hogy minden akadálymentes legyen. We are in the terrible age of Kali. Mi a Kali szörnyű korszakában vagyunk, But if we stick tightly to Srila Prabhupada's lotus feet, his mercy will pour upon us. de hogyha szigorúan ragaszkodunk Srila Prabhupada lótuszlábához, akkor az ő kegye akkor ránk is fog hatást gyakorolni. Stick tightly to his lotus feet means follow his instructions. Szigorúan ragaszkodni a lótuszlábához azt jelenti, hogy szigorúan követni az ő utasításait. Guru Mukha Padmavakya Chitete Koriya Aika Arna Koriya Manayasha. The words from his lotus mouth, I make them one with my heart and don't desire anything else. Hogy az ő utasításait tedd egyé a szíveddel, és ne vágyj semmi másra. The basic point Srila Prabhupada emphasized again and again and again. Ez az alapvető pont, amit Srila Prabhupada újra és újra hangsúlyoz. Devotees should rise early, A baktáknak korán fel kell kelnie, chant 16 rounds daily, minimum of the Maha Mantra, 16 kört legalább naponta dzsapázzanak a Mahamantrából, follow the four regulated principles strictly, kövessék szigorúan a 4 szabályozó elvet, engage in the sadhana process. foglalják le magukat a sadhana folyamatában. So these practices will keep the devotees strong. Ezek a gyakorlatok erősen fogják tartani a baktákat. So if this is adhered to, then the Krishna conscious movement will be strong. És ekkor a Krishna tudatos mozgalom erős lesz. And Srila Prabhupada's mercy will manifest more and more. És Srila Prabhupádnak a kegye egyre jobban és jobban meg fog nyilvánulni. Like I say, it's a huge topic. Ez egy nagyon nagy téma. So there are just a few words. Ez csak egy néhány szó volt erről. There are another 6 minutes according to this until the Még van curtains 6 open. perc szeme szerint. So any question? Van valakinek esetleg kérdése? So, I would like to ask, how did you meet with Srila Prabhupada? did I meet with Srila Prabhupada? It's a question I'm often asked. Ezt sokszor kérdezik tőlem. Therefore I wrote a book about this. Ezért írtam róla egy könyvet. Called My Memories of Srila Prabhupada. Az a cím, hogy az emlékeim Srila Prabhupádról. Ez a válasz. I open it up by saying that I first met Srila Prabhupada in Ireland. Először, hogyha belekezdjek, Írországban találkoztam Srila Prabhupáddal. Do you know when Srila Prabhupada went to Ireland? Tudjátok, hogy mikor ment Srila Prabhupada Írországba? Don't remember in his Prabhupada Lilamrita when he went to Ireland? Emlékeztek esetleg, hogy mikor ment Írországba? It's not written there. It's not written that he went to Ireland. Nincs oda beleírva. So how did I meet him in Ireland? Akkor hogy találkoztam vele Írországban? You can guess. Akkor ki tudjátok? Krishna Book, Volume 2. A Krishna könyv második kötetén Volume 2 keresztül. of a 3-volume set. A 3 kötetből a másodikkal. So, at least in those days, most devotees came through Srila Prabhupada's books. És abban az időben a legtöbb bakta a Srila Prabhupád könyvein keresztül jött. You should put a set of Srimad Bhagavatam in every home in Hungary, right? Kellene minden otthonba egy egész Srimad Bhagavatam sorozatot beraknotok. Convert this favorable atmosphere into
massive book distribution. That you're doing for so many years. Ezt a nagyon kedvező vrindávani atmoszférát akkor el tudjátok vinni az ő lakásukba. Right here you can distribute so many books. Everyone who's coming has books, right? Itt is olyan sok könyvet oszthattok, ugye mindenki, aki jön, akkor kap But könyvet. if you can sell Bhagavatam sets right here because they're in the mood. Akkor itt a helyszínen akkor tudtok Srimad Bhagavatam szetteket elosztani. It's a mental barrier that has to be overcome. If you think people can take Bhagavatam sets, they can take them. Hogyha át tudtok menni egy ilyen elmebeli akadályon, hogy az emberek el fogják vinni a Srimad Bhagavatam szettet, hogyha ezt elfogadjátok, akkor el fogják vinni. Some devotees in America, they're doing this. Vannak bakták Amerikában, akik csinálják They're going ezt. out for book distribution. If they find people who are a little bit interested, they present the Bhagavatam set. És hogyha találnak olyan embereket, aki egy kicsit is érdeklődik, akkor egyből bemutatják nekik az egész Srimad Bhagavatam And this way they're sorozatot. selling many Bhagavatam sets to American people. És így módon nagyon sok Bhagavatam sorozatot elosztanak az amerikai embereknek, Most of whom had never heard of Krishna és a legtöbbjük korábban soha se hallott Krisnáról, and definitely hadn't heard of Srimad Bhagavatam. és nem is hallottak a Srimad Bhagavatamról, But right on the spot, $300, set of Bhagavatams. de ott a helyszínen akkor egy $300 eladják nekik a Srimad Bhagavatam So sorozatot. in America, people don't know Krishna as they know in Hungary. És Amerikában az emberek nem tudnak annyit Krisnáról, mint amennyit itt Magyarországon tudnak So róla. you should have a better scope here. Itt jobb eséllyel indultak. Hare Krishna. Now it's time for Arati. Is it 7:30? Yeah. It's Shayan Arati now. Itt van a What 7:30 do you van. sing at Shayan Arati? Mit énekeltek a Sajanárati alatt? You don't sing. Hare You Krishna. can sing. Hare Krishna. I know at Bhaktivedanta Mana there used to be often devotees would sing this Jaya Radhe Jaya Krishna very softly. Így hallottam, hogy a Bhaktivedanta Manorban ez alatt az árati alatt ezt a Jaya Radhe Jaya Krishnát éneklik. This song which we just sung. Ezt az dalt, amit az elején énekeltünk. So it'd be nice if some of you came every evening and sang for Radha Sham's pleasure. És ez szép, hogyha valaki jön, és akkor esténként ezt elénekli Rádésyám örömére. Serenade them. Akkor ilyen szerenádozunk nekik. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada. Jai. Jaya Jaya Vrindavana Vasi Jato Jan. All glories to all the residents of New Vraja Dham. Minden dicsőséget új Vraja Dham lakóinak. She's going as Vikasa